Szevasztok, gyerekik! Nos, akkor ez a, nem tudom, hagyadik piás vitályom máma. Kérdezték tőlem, hogy volt ez az 5. piás videóm a Facebook oldalamon, és kérdezték, hogy mi van, hogy azt mondtam, hogy én már érzem a piát, és mi van, nem bírod a piát, kérdezte valaki tőlem. Hát, figyelj, ez olyan fajta almapálinka, hogy ez elég erős a te, és ebből meginnál ennyit, meg akkor te is meg tudnád, mert ez újfajta almapálinka és elég erős, és szóval, ja, de menj el a zene, a háztály buli, most arról szól az élet. Ja. Edimo!